Tamboma-csaj. A 9-es példánk. Tamboma-csaj. Az inka vízépítészet és falazási művészet klasszikus példája Cusco közelében, ahol a híres habarcs nélküli falazási technikát alkalmazták a monumentális szerkezetek és az ősi vízrendszerek kialakításához. Ezek az andezitkőből épült, precízen illesztett falak, melyik lenyűgöző állapotban láthatóak. Szerkezet és építészet. Tamboma-csai épületeket szabálytalan, de poligonális, sokszögletű, andezit kőtömbökből rakták össze. A kövek illesztése olyan pontos, hogy egyetlen penge sem fér közé. Az építés során semmiféle kötőanyagot, habarcsot nem használtak. A köveket tökéletesen egymás mellé csiszolták, ami kiemelkedően földrengés biztossá tette a falakat. A falakban számos mérnöki precizitással kialakított vízcsatorna, forrásfoglalat és lejtős szerkezet fut, amely az egész létesítményt egyedi hidraulikai központtá teszi. Funkció és jelentőség. Tamboma-csaj főként vízforrásairól, vizeséseiről és medencékkel ellátott szertartási helyéről ismert. Úgy tartják, hogy az uralkodók és a papság tisztálkodási, rituális tisztulási célra is használták. Ezért a helyet gyakran nevezik az inka fürdőhelyének. A falak mögött rejtett vízcsatorna rendszer fut, amely évszázadok óta biztosítja, hogy két szimmetrikus forráson pontosan ugyanannyi víz áramoljon ki egyszerre. Döbbenetes inka mérnöki teljesítmény. Kulturális örökség. A falak őrzik az inka világszemléletet. Föld, kő, víz, építészet és szakrális rituáli egysége jelenik meg. A helyszín tartósága és a habarcs nélküli falazás ősi tudása miatt Tamboma-csaj az Andok egyik legautentikusabb, klasszikus inka helyszíne. E falazási tradíció mesterségbeli tudása generációkon átívelően öröklődött tovább. Tamboma-csaj habarcs nélküli, precízen illesztett kőfalai nem csak szakrális központot, hanem a földrengések és az évszázadok kihívásainak ellenálló mérnöki remekművet is jelentenek. A világ ókori építészetek között. Értelmezés. Kérdéssel kezdeném. Az inkák felépítettek egy várost tökéletes illesztésű kövek millióival. Mindent összecsiszoltak, és utána egy gigantikus sodrófával letarolták az egész várost. Az összes építményt. Érthető teljesen. A gondom, hogyan építettek egy megagigantikus sodrófát, vagy úthengert, és azzal, hogy a csodába tarolták le egy mozdulattal mindent hegynek felfelé. Tehát a teljes város felső részét lemetszették. Majd a romokat vallási fürdési célra használták, és a romokat nem állították helyre. Logikus. Megjegyzem, tehát azért építették fel a várost, hogy utána lerombolják, és lerombolt állapotba használják. Teljesen logikus az inka civilizáció. Szerintem ki is lőttük az inka teóriát. A romcsoport pontosan beletartozik az eddigi sorba, és ezt a sort még tovább erősíti. Amit nem tudunk, hogy mikor történt a pusztítás. 3500 méteren mi volt, ami pusztított? Kik is voltak, akik ezt a várost felépítették és laktak benne? A képeket nézve látjátok, hogy az építési stílus más, mint az előzőeknél. Tehát feltételezhetjük, hogy más társadalom építette. És még egy tény, hogy a romok nem annyira lekaszáltak, mint Piszak, Moraj, Olantajtambó, Vakapuraka, tehát ha azonos volt a pusztítás mindenhol, akkor egy lehetőség van. Piszak, Moraj, Olajtajtambó, Vakapuraka
többször érte a pusztítás, és ezért szinte lekoptatta őket a pusztító erő. Hozzá kell tennem, hogy Vakrapuraka alsóbb részei ugyanúgy le vannak gyalulva, és csak a 4100 méteren lévő része, ami jó állapotban maradt fent. A magasság ügyét Vakkapurakánál már letárgyaltuk. Viszont Tambomacsaj és Szacsejhuamán hasonló a rombolás, és nem a földdel van egy szintbe gyalulva. Tehát már tudjuk csoportosítani a romok között. Tivanakút még félretesszük. Később keresünk hozzá párt. Egy újabb lépést tettünk előre. Akkor itt két különböző civilizáció nyomait látjuk. Sőt, tudunk időrendet is felállítani. A két csoport egymástól időrendben elkülönül, mert a Piszak csoportot többször érte a pusztítás. Az időmeghatározás meg a Zagroszi szorzóval 26 000 év többszöröse. Az új kérdés, hogy a szorzó hányas szám lehet. Tehát hányra kell szoroznunk a 26 000-et. Kezd valami körvonalazódni. A nyomozást folytatjuk. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!